Sziasztok! Kezdjük is el a román tanulást. Kezdjük az első leckével, amit románul úgy nevezünk, hogy lecția numărul 1, és ennek a címe találkozáskor, vagyis la întâlnire. Nézzük meg egy pár nagyon fontos dolgot, amit tudni kell, amikor elkezdünk románul tanulni. Szuper! Amik nagyon fontosak, ugye a személyes névmások, amit románul úgy nevezünk, hogy pronumele personal. Nézzük meg a nominatívot, magyarul én, románul eu, te, tu, ő, mint férfi, el, ő, mint nő, ea, mi az noi, ti az voi, ők, mint férfiak, az ei, és ők, mint nők, a ele. Nézzük meg a tárgyesetet, vagyis az akuzatívot. Engem, pe mine. Téged, pe tine. Őt, mint férfi, pe el, őt, mint nőt, pe ea. Minket, pe noi, titeket, pe voi, őket, mint férfiak, pe ei, és őket, mint nők, pe ele. Nézzük meg a birtokos névmásokat. Enyém, meu. Tied, tău. Övék, itt szó van, nincs külön női, nincs külön férfi. Miénk, az a nostru. Utána van a tietek, az a vostru, és az övék, itt sincs férfi külön nő, hanem lor lesz. Nézzük meg a számokat románul. Egyszerű és logikus a számolás román nyelven. Van az 1, az unu, 2, doi, 3, trei, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, az 10. Utána nagyon érdekesen jön, ugye vannak ezek a számozások 1-től 9-ig, és utána hozzárakjuk a spre 10, ami azt jelenti, hogy 10 felé. És akkor azt mondjuk, hogy a 11 az 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19, és a 20 az 20. Utána megfordítjuk, és azt mondjuk, hogy lesz ez a 20, és, ami si, és lesz újra a számozás 1-től 9-ig. Vagyis, akkor a 21 az tök könnyű, 21, a 22, 22, stb. És így megyünk tovább. Amíg el nem érünk a 30-ig, ami 30, ugyanígy megy a számolás, utána jön a 40, ami 40, 50, 60, 70, 80, ugye a 80, és akkor ugye utána jön a 90, ami 90, és van a 100-as, o szuta. Na, ami nagyon fontos, egy picit beszéljünk a szabályokról, a fontos szabályokról a számok használatánál. Nemek. A román nyelven a számok neme változhat a főnév nemétől függően. Például van a dojba érc, ami 2 fiú, azért van így, mert hímnemű. Hogyha női nemről beszélünk, mondjuk a 2 lány, az dolfete lesz, és lássátok, hogy megváltozik a számnak a szerkezete. A 10-esek és 1-esek kombinációja, mondjuk 21-99 között, a si szót kell használjuk, az 1-esek és 10-esek összekapcsolására, vagyis 21, amit már említettem előtte, vagy mit tudom én, mint példa, 42, a 42, stb. 100 fölött, 100 felett az ószutat használjuk, és ugye utána semmi nem kell, csak hozzátesszük a sit, ami fontos az és, meg a számozás. Egyet szeretnék megemlíteni, hogy az 1-esnél nem kell, osuta unu, akkor osuta doi, osuta trei, osuta patru, és amikor már több jön, akkor jön, hogy osuta 23, osuta 24, stb. Nézzük meg az előjáró szavakat is, hisz ezek is nagyon fontosak. Románul úgy nevezzük őket, hogy prepozíciói. Nézzük meg egy pár fontos előjáró szót. A rajta az a pe. Nézzünk egy példamondatot. A könyv az asztalon van, vagyis cartea este pe masă. Valahová be, az a la román nyelven. Itt is nézzünk egy példamondatot. Iskolába megyek, merg la școală.
A felé, az a spre, ugye említésre került a számozásnál is, hazafelé megy, merge spre casa. Valakivel, valvel, az a Q, barátokkal megyek, merg cu prieteni. Nélkül az a fără. Nem tudok nélküled élni. Ugye milyen szép mondat magyarul? Nézzük meg ezt, hogy mondjuk el románul. Nu pot trăi fără tine. Egy más előjáró szó az alatta, az a sub. Nézzünk egy példamondatot, a kutya az asztal alatt van, câinele este sub masa. A benne, ban, ben, az román nyelvben ön, és azt akarjuk mondani, hogy Romániában lakom, Romániában élek, locuiesc în România. A keresztül az a prin, nézzünk egy példamondatot, átsétálok a parkon, merg prin park románul. Miatt ért, az románul pentru. Nézzünk egy példamondatot, az ajándék neked szól, vagyis cadoul este pentru tine. A felé, az románul úgy mondjuk, és úgy ejtsük ki, hogy către, és akkor nézzünk egy példamondatot, felém néz, se uită către mine. Egy másik előjáró szó az ellen, az a kontra románul. Nézzünk egy példamondatot, tiltakozom a döntés ellen, vagyis protestéz contra deciziei. Nézzünk még egy utolsó kis előjáró szót, a mellett, vagyis a lângă. Nézzünk egy példamondatot, mellettem ül, stă lângă mine. Na most tanuljunk meg egy pár összetett előjáró szót. Nagyon fontosak. A valahonnantól, től, az a de la románul. Ennek nézzünk egy példamondatot. A munkából jövök, vagyis vin de la serviciu. Mellette, de lângă. Nézzük meg a példamondatot. A ház a park mellett van, vagyis casa este de lângă park. Da? Nézzünk egy másat, a nélküle. Fără de. Nézzük meg a példamondatot. Nem tudok nélküled élni. Ez is egy szép, kellemes mondat. Nézzük meg, hogy hangzik románul. Nu pot trăi fără de tine. Egy másik összetett előjáró szól. A tól felől. Dinspre, a román nyelven. Nézzünk itt egy példamondatot. A város felől jön, vagyis vine dinspre oraș. Valakiről, valamiről, despre románul, nézzünk egy példamondatot, róla beszélek, vorbesc despre el. És az utolsó összetett előjáró szó, valaki által, de către románul, nézzünk egy példamondatot, a levelet Mária küldte. Úgy, románul így szól, scrisoarea este trimisă de către Maria. Nagyon fontos itt az első leckében megtanuljunk egy pár fontos igét, és az egyik a legfontosabb ige, az a létige. Ugye ez minden nyelvben fontos, így természetesen a román nyelven is fontos ennek a megtanulása, és ez úgy hangzik, hogy verbul a fi. Nézzük meg ennek a jelen idejét. Én vagyok, eu sunt. Te vagy, tu ești. Ő van, el ea este, férfi nem. Mi vagyunk, noi suntem, ti vagytok, voi sunteți. Ők vannak, ei, ele sunt, vagyis a férfi nő van. Egy példamondatot, otthon vagyok, eu sunt acasă. Amit el szeretnék ebben az esetben mondani, hogy mikor acasát használunk, vagyis az otthont használjuk, akkor nincs szükség, ugyanúgy, mint az angol nyelven, előjáró szóra. Vagyis, hogy eu sunt acasă, otthon vagyok, vagy eu merg acasă, én hazamegyek, ebben az esetben nem használunk előjáró szavakat. Egy másik nagyon fontos ige a beszélni. Románul úgy hangzik, hogy a vorbi. Nézzük meg ennek a jelen idejét. Én beszélek, eu vorbesc. Te beszélsz, tu vorbești. Ő beszél, el ea vorbește, férfi nem beszél, női nem beszél. Mi beszélünk, noi vorbim. Ti beszéltek, voi vorbiți. És nézzük meg a többes számot. Nagyon fontos. Ők beszélnek, ei, ele vorbesc, vagyis a nők, férfiak beszélnek. Nézzünk meg egy példamondatot. Románul beszélek, eu vorbesc românește. Egy másik nagyon fontos ige a mondani, nem összekeverendő a beszélnivel.
azt úgy hangzik románul, hogy a spune. Nézzük meg ennek a jelen idejének a ragozását. Én mondom, eu spun. Te mondod, tu spui. Ő mondja, el spune, a férfi nő mondja, mi mondjuk, noi spunem, ti mondjátok, voi spuneți, ők mondják, ele spun, vagyis a férfi nők mondják. Nézzünk erre egy példamondatot, igazat mond, el spune adevărul. Ami még nagyon fontos megtanulni, a birtokos igét. Ezt nagyon sokszor fogjuk majd használni, főleg múlt és jövő szerkesztésénél, ezért fontos tudni ennek a ragozását. A románul úgy hangzik, hogy verbul avea. Nekem van, eu am. Neked van, tu ai. Neki van, el are, vagyis férfinek van, nőnek van. Nekünk van, noi avem. Nektek van, voi aveți. Nekik van, ele au, nők, férfiaknak van. Nézzünk egy példamondatot erre is. Van egy autóm. Eu am o mașină. És így végezetül szeretnék egy példát megmutatni ismerkedés esetében. Jó? Nézzük, van egy Anna és egy Máriánk, akik találkoznak, és megpróbálnak megismerkedni. Nézzük meg Annát. Bună, eu sunt Anna. Tu cine ești? Cum te cheamă? Szervusz, én Anna vagyok, de ki vagy, hogy hívnak? Mária válaszol. Bună, eu sunt Maria, eu mă numesc Maria. Szervusz, én Mária vagyok, engemet Máriának hívnak. Nézzük meg, mit szól erre az Anna. Câți ani ai, Maria? Hány éves vagy, Mária? Mit válaszol Mária? Eu am 25 de ani, tu câți ani ai? Én 25 éves vagyok, te hány éves vagy? Anna válasza. Eu am 28 de ani. Én 28 éves vagyok. Mária, îmi pare bine să te cunosc, mă bucur de cunoștințe. Nagyon örülök, hogy megismerhettelek, hálás vagyok a találkozásért. Anna, și mie îmi pare bine, ne vedem curând. Én is nagyon örülök, találkozunk nem sokára. Mária, da, ne vedem curând, la revedere. Igen, nem sokára találkozunk, viszontlátásra. Anna, viszontlátásra. Remélem, hogy tetszett az első lecke. Kérlek szépen, gyakorolj sokat, próbáld elsajátítani az írott és a beszéd verziót, hogy minél könnyebben tud elsajátítani ezt az első leckét, és ha tetszett, akkor találkozunk a következő leckénél. További szép napot kívánok neked, szervusz!